Képzeld, Zsófi, egy olyan dilemmában vagyunk anyáékkal, hogy januárban szeretnénk menni valami egzotikus helyre, mert nekik csak akkor van szabadságuk, de fogalmam sincs, hogyan kéne nekiállni a szervezésnek. Tudom, Google a barátom, de annyira bizalmatlan vagyok az ilyen témákban. Hát ki mondta, hogy magatoknak szervezzétek, akkor tényleg könnyű mellé nyúlni. Viszont ismerek profi utazásszervezőket, akik kifejezetten prémium utazásokban tudnak segíteni. 100%-ban megbízhatóak és megvalósítják életetek nyaralását. Ők egy hivatalosan bejegyzett utazásszervezői engedéllyel rendelkező cég, akiknek gondosan kiválasztott szolgáltatásaik vannak. Magas szintű megbízhatóságot nyújtanak, valamint garantálják a prémium minőséget. Náluk biztonságban tudhatod a befizetett pénzedet, hiszen vagyoni garanciát adnak. Sőt, ha úgy van, a Dreams to Go klub hűségprogramot is igénybe veheted. Ez iszonyat jól hangzik, és van esetleg mexikói utazásuk is? Ne viccelj, még szép, ezt nézd! Ez a mexikói utazás pont egy ideális opció lenne nektek, hiszen rengeteg élményt kínál. Hűha! Tengerparti luxus és csábító kalandok? Ez kell nekem! Fel is hívom rögtön anyáékat. Anya, találtam egy szuper lehetőséget a januári nyaralásra, le is csapok rá, imádni fogjátok!